Volt egy üzenetem. Messenger. Szia Jessie! Tudsz szólni Petrának, hogy jöjjön el a fekete perfához? Te is jöhetsz. Írom neki, hogy... Így. Szia! Na, figyelj, azt találtam ki, hogy Alma úgyis később fog jönni. Mi lenne, ha előtt elmennénk valahová? De mi van, ha nem talál meg? Na semmi, gyere, majd visszajövünk. De mi van, ha elkezd keresni, és akkor mondjuk mi arra megyünk, ő meg elmegy arra. És mire mi visszajövünk, ő már elmegy. Akkor itt hagyunk egy üzenetet. Mire írunk? A földre? Kétlem, hogy az látszódni fog. Te írsz. Jaj. Eltört, ez így nem jó. De gyere, menjünk, én megyek. Jó, de vess magadra, ha megbotlasz. Nem fáj. De ha elveszel, vess magadra. Oké. Nem hagyhatom, hogy egyedül menjen. Úristen, már el is képzeltem, mi történne vele. Jessie, azonnal gyere vissza! Hol lehetnek már a lányok? Istenem, tudja, hogy eltévedtek, vagy valami. Remélem Jessie megint nem csinált semmi rosszat. Megkeresem őket. Hagyjál! De Jessie, most mi van? Hagyjál, Petra! Elmegyek és kész. Tudok magamra vigyázni. Már 16 éves vagyok. Jessie, mi van, ha bajod esik? Vissza kéne mennünk, mert már Alma biztos keres minket. Nem érdekel. Akkor is szeretném megkeresni azt. De még mindig nem értem, hogy mit. Azt a titkos helyet. Ne kövess már a folytába. De Jessie. Igen, Petra. Mi van? Hát, hogy mi van, ha Alma már halára aggódhatja magát? Lehet, hogy már eljött utánunk megkeresni. Jó, akkor majd megtalál. Te nyugodtan visszamehetsz. De én megtalálom azt, és kész. De csak menj! Petra, Petra, hova tűntél? Petra! Hagyjuk, legalább nem fog követni. Hol lehetnek már a lányok? Itt nincsenek. Itt sincsenek. Hol lehetnek? Hol lehetnek? Wow! Úristen, Alma! Petra? Szia, Alma! Nem látod Jessie-t véletlenül? Nem. Mert hogy tudod, azt mondta, hogy valamit meg akart keresni, és így egyszer csak így elment. Azt mondta, hagyjam békén, utána csak így elment valamit keresni. Te tudod? Hát nem tudom pontosan, mert tudod, Jessie az ilyen szokott lenni. Igen, tudod, mi történt múltkor is, úgyhogy meg kéne keresni. Igen, menjünk. Finom lehet ez a valami, megkóstolom. Jessie, nehogy felmenj oda!
Jessie, nehogy megkóstold azt a mérgező növényt. Dehogy mérgező, ez finom. Ne, Jessie, hol vagy? Hol vagyok? 3, 2, 1. Vajon hol lehet? Nem tudom. Gyere, menjünk arra, hát ha arra ment. Arra mehetett. Igen, menjünk gyorsan, gyorsan, gyorsan. Lányok, itt vagyok. Lányok. Hé, hallottam valamit. Azt hiszem erről. Oké, menjünk. Lányok, itt vagyok. Ha? Ott van. Jessie! Jessie. Gyere, segítek. Nem lehet kihúzni. Tehát ki akarják menteni a kis barátnőket. Na, addig, amíg én itt vagyok, addig nem fogják. Mintha hallottam volna valamit. Valami őrült kacogást. Te hallottad, Petra? Ja! Hé, hagyd békén almát! Ja! Ha. Te pedig, Jessie, egy szót se. Vagy különben ezt a két kis piperkőzt soha többé nem látod. Főnök, elkaptam a két barátját is. Szuper, tömlödj be velük, és etesd meg őket azzal a mérgező növénnyel, ahogy azt a lányt is megetettük vele. Rendben van. Hol vagyok? Jessie! Bezártak titeket is. És hol van Alma? Mi történt? Hol vannak a lányok?